najradšej, keby som najviac hrával, ale tak to uvidíme, ukáže to čas. A čo sa týka tímového nejakého cieľa do budúcej sezóny, tak určite aspoň minimálne napodobne tú minulú sezónu, lebo Komárno malo výbornú sezónu ako nováčik a budeme to chcieť zopakovať možno aj lepšie. Najväčšia slabina bola ofenzíve, že sme neboli efektívni, takže zháňame útočníkov, chcem minimálne dvoch, takže prebiehajú sa rokovania s útočníkmi, tak dúfam, že do konca týždňa už budeme múdrejší. Bude to možno aj opäť nejaké také zvučné meno ako Filip Kiš, lebo čo ste bývalý reprezentant? Tak samozrejme chceme útočníka s ligovými skúsenostiami, ktorý ja už pevne verím, že budeme mať útočníka, ktorý za sezónu dá minimálne 10 gólov, aby sme mohli urobiť krok dopredu. Aké sú tie ambície Komárna, tá 8. priečka, je to také námotanie pre vás? Tak si myslím, že po prvom roku sme tú latku dali dosť vysoko. Ako sme pred rokom hovorili, že pre nás bolo dôležité, aby sme sa zachránili, že sme skončili nakoniec 8. To je pre klub výborná vizitka a samozrejme každý vie, že druhý ročník býva ťažší ako ten prvý, ale dúfam, že to mužstvo hodne doplníme a urobíme krok dopredu. Čo povedať k Adamovi Krčíkovi, zatiaľ prvá posila teda? Tak Adama poznám už pár rokov, takže chcel som do obrany ďalšieho hráča, ktorý vytvorí tam konkurenciu pre tých hráčov, ktorí tam hrávajú. Odišiel Diviš a namiesto Diviša sme chceli na pravú stranu jedného hráča, ktorý môže hrať buď pravého obrancu, alebo z pravej strany viac ofenzívny. A som rád, že nakoniec sa nám podarilo prilákať do Komárna. A csapat gerince megmaradt, páran elmentek, egy srác jött, kilátásban van még egy, vagy talán több is, kicsit összegett. Igen, páran elmentek, úgy gondolom alapkeretből a Kubiszta és a Szilveszter, akik elmentek, többiek a BVF keretből mennek el, és szeretnénk természetesen frissíteni, szeretnénk új játékosokat hozni a keretbe. Jött Adam Kricsik, aki jobb felén bevethető, tapasztalt játékosról van szó, akit mögött több mint 100 ligás mérkőzés van, Skalicán, Karvinán, Liptovszki Mikuláson, úgyhogy ő tapasztalt játékos. Őt szerettem volna megszerezni, miután megtudtuk, hogy Divis visszamegy Podbrözovára. Utána a másik, aki jön, egy nagyon tapasztalt játékos, akit már télen szeretnénk volna igazolni, az a Filip Kiš. Nagyon tapasztalt játékosról van szó, aki Angliában játszott, Norvégiában, Szlovákiában, Interben, a Szlovanban, és utolsó 5-6 évet Szaúd-Arábiában játszott a legmagasabb osztályban, úgyhogy tapasztalt volt válogatott játékosról van szó, akit mindenképpen szerette volna a pálya közepére. És ami tudtuk, hogy mi volt a legnagyobb problémánk tavasszal, sikerült sok gólhelyzetet kidolgoznunk, de nem sikerült őket értékesíteni, úgyhogy mindenképpen szeretnék két tapasztaltabb csatárt hozni. Folynak most a tárgyalások, bízok benne, hogy a hétvégéig okosabbak leszünk, és ha még sikerül esetleg még egy szélsőt is szeretnénk hozni, utána úgy gondolom, hogy akkor már a keret kellőképpen meg tudjuk erősíteni.